Le Fontaine Az öreg és a halál Egy nyolcvan éves, ősz, élemedett ember az erdőn fát szedegetett. Szegénynek hányszor kell legörnyedni, míg egy kevés fát összebérszedni. A nyalábfát majd vévén hátára indulni készül tovább útjára. De lábait nem akarják bírni. Ledől és elkezd zokogva sírni. Kegyetlen halál, ó, irgalmatlan! Te ki oly sokszor eljössz hivatlan, s a csecsemői ártatlanságot, a szép reményre nyílt ifjúságot egyre öldöklöd. Ó, valahára egy nyomorultnak hallgas szavára! Ó, szabadíts meg unt életemtől, hordozhatatlan régi terhemtől! Ezen szavakra a sárga halál, mint rémítő váz elejébe áll. Eljöttem, úgymond, kívánságodra, mivel lehetek szolgálatodra. Köszönöm, hogy nem hagyál magamra, Uram, ezt a fát add fel a hátamra. Ó, erős szerelme egy arló életnek, mi jó, ha szemeink a napra nézhetnek. Édes az élet, s bár sok baj vegyült belé, mégsem kívánkozunk menni a sír felé.